2022-re több mint 4000 új szülött jöhet a világra az ingyenes meddőségi kezelésekkel, így számolnak legalábbis a szakemberek. A kormány alig 4 hónapja teljesen átvállalta a meddőségi kivizsgálások és terápiák költségeit. Azt remélik, hogy az intézkedéssel a demográfiai adatok is javulnak. Ide szeretnénk a kis ágyat, a komódot és a pelenkázót. Hónapok óta tervezgeti a babaszobát ez az alágerszegi család. Zsédei Horváth Noémi ikreket vár. Azt mondja, hosszú megpróbáltatások árán sikerül csak teherbe esnie. 2018-ban kezdtük meg a lombikozást Tapolcán. Ez volt a 3. lombikunk, ami hál' Istennek sikeres lett. 3 petesejtből 2 sikerült is, így 2 darab babánk van. Megnézzük a spermiumoknak a morfológiáját, a mozgását, a számát, illetve festett keneteket, tovább vizsgáljuk a minőségüket. A Budai Meddőségi Centrumban 1992 óta végeznek hasonló beavatkozásokat. A párokat először egy ilyen laboratóriumban vizsgálják meg, így dől el, hogy ki milyen kezelést kap. Vannak egyszerű programok, például amikor csinálunk petejérést, mert mondjuk nem volt nála, és akkor időzített együttlétet javaslunk. Ennek a következő lépése, amikor már inszemináció, amikor leadja a férje a spermát, megkezeljük, kiválogatjuk belőle a legjobbakat, aktivizáljuk őket, és egy vékony katéterrel a méhüregbe fölvisszük. És a 3. a legfejlettebb változata, az pedig a Lombik Baby program. Míg korábban ezekért a programokért és a meddőségkezelésben használt gyógyszerekért akár több 100 000 forintot is kellett fizetni, addig mára mindez teljesen ingyenes az állami meddőségi központokban. Erről még februárban döntött a kormány. 2018-ig körülbelül évente olyan 7500-8000 lombébébi program történt, és ebből olyan 2000 gyermek született meg. És most ez a lehetőség, amit kaptak a meddő párok, ez megcélozta, hogy ennek a kétszerese szülessen meg. A szakemberek remélik, hogy az intézkedések a hazai népességi adatokat is javítják majd. Úgy számolnak, hogy 2022-re több mint 4000 újszülött jöhet világra ezekben a programokban.